Általában a szociális vállalkozásoknak a lényege az, hogy azokat az embereket próbáljuk megérinteni és képessé tenni arra a munkavégzésre, amire lehet, hogy azt mondták vállalati környezetben, hogy teljesen alkalmatlan, és valamilyen módon kiszorult a elsődleges munkaerőpiacról. Itt a saját vállalkozásunkban, a Bioszent András kapcsán szinte kizárólag olyan emberek dolgoznak nálunk, akik főként iskolai végzettségük okán lehetőséget sem kapnának arra, hogy az elsődleges munkaerőpiacon elhelyezkedjenek, pláne egy termékorientált, egy piac felé orientált vállalkozásnak oszlopos tagjai és értékes tagjai legyenek. És pont ezért érezzük nagyon fontosnak azt a munkát, amit végzünk, és fontos eredménynek talán, hogy ezek az emberek rájöttek arra, hogy képesek értéket teremteni, és olyan értéket, ami piacilag is értelmezhető, hogy ne csak azért vásárolják az általuk előállított élelmiszereket, feldolgozott termékeket, kézműves termékeket, szolgáltatásokat akár, mert éppen halmozottan hátrányos helyzetűek, hanem azért, mert az a piacon életképes és megállja a helyét. Viszont ehhez minden ilyen típusú vállalkozásnál nagyon fontos, hogy legyenek olyan katalizátorai ennek a munkának, olyan vezetői, legyen szó szakmáról, legyen szó marketingről, kommunikációról, egy brandépítésről, akik viszont ezt csapattá tudják formálni, és tudják a logisztikát felállítani, hogy ezek az emberek tényleg ki tudjanak teljesedni, és be tudják futni a saját pályájukat. Nagyon komoly szerepe lett Magyarországon a szociális vállalkozásoknak abban, hogy a hosszú évek óta jelenlévő munkanélküliségnek a mértékét az csökkentsék, pláne azokban a térségekben, ahol nem lehet kizárólag központi intézkedésekkel megoldani ezt a problémát, vagy átmenetileg lehet ezt kezelni és statisztikát javítani, viszont a valóságban és a mi térségünkben is ez a probléma feszít, ez évtizedek óta feszít, és olyan típusú vállalkozásokra, munkahelyteremtésre van szükség, ahol párosulnia kell az értelmes tevékenységnek azzal, hogy azokhoz az emberekhez, akik legyenek akár aluliskolázottak, legyenek különféle akár testi, szellemi fogyatékkal élők, de hogyan tudjuk őket hasznossá tenni, hogyan tudjuk az ő mindennapjaikat munkavégzés szempontjából is, értékteremtés oldalról is hasznossá tenni, és ebben egy nagyon jó út lehet a talán Magyarországon kitaposatlan szociális vállalkozásoknak az útja, és ez bizony hosszú távon és fenntarthatóan tud változtatni a munkanélküliség helyzetén. Magyarországon óriási rés tátong a for-profit szektor és akár a közigazgatás között, és nagyon sok olyan ember van, aki kívülreked mind a két szektoron, és egyre nagyobb és égetőbb, pláne a hozzánk hasonló térségekben ez a probléma, és meg kell találni azt, hogy ezek az emberek, akik lehet, hogy vagy önhibájukon kívül, vagy önhibájukból, de nem tudnak részt venni az elsődleges munkaerőpiacon, hogy mégis hogyan tudjuk őket integrálni azáltal, hogy hasznos tevékenységeket próbálunk számukra is megfogalmazni, és ami nagyon fontos, hogy fontos vonal az, és talán ez lehet a szociális vállalkozásoknak a fő iránya, hogy hogyan tudjuk képessé tenni ezeket az embereket arra, hogy társadalmilag hasznosak legyenek, és hozzáadott értékkel legyen a mindennapokhoz, az ő mindennapi életüknek, és beláthatatlanul sok pozitív hatása van a saját környezetükre tekintve, és nagyon komoly mintaként is tudnak szolgálni ezzel. A vezetőinken, koordinátorainkon kívül szinte kizárólag ezen halmozottan hátrányos helyzetű célcsoport tagjai vesznek részt a Bioszent András vállalkozásában. Ha példákat kellene mondani, és azt gondolom, minél életszerűbbek vagyunk, talán annál inkább valósághű, amit mondunk. Van többek között a csapatunkban egy olyan cigányember, akihez nagyon sok, és nem csak hozzá, hanem úgy általában a cigánysághoz nagyon sok negatív sztereotípia képes tapadni. Na ő pont az a pozitív példa, aki első perctől, amikor még önkéntességre épült maga a vállalkozásnak az első egy-két éve, már akkortól része volt a csapatmunkának. Én azt gondolom, hogy közülünk sem cigányság köréből, nem cigányság köréből, végzettségtől teljesen függetlenül nagyon kevés olyan embertársunkat tudjuk talán mondani, aki önkéntesen száll be valamibe, amiben hisz, és segít valamilyen ügyet, amiben éppen hisz. És ő egy ilyen volt, első perctől szinte 24 órás munkatársa volt a Bioszent András rendszerének, és a kertészeti munkáktól kezdve a kézműves termékek elkészítéséig egy nagyon hasznos láncszem mind a mai napig. És mondhatnék példaként egy olyan varónőt is például, akinek ugyan ott volt a szakma a kezében, de pontosan a rendszerváltás környékén olyan kiszolgáltatott helyzetbe került, megszűnt a munkahelye, ahol dolgozott, az élete egy lejt pályára került, nagyon sok anyagi gonddal találta magát szembe, és azt tapasztaljuk nála is, és azt tapasztaljuk nagyon sok embertársunknál, hogy amikor eltűnik a perspektíva az ember elől, eltűnik a horizont, nem látja a jövőjét,
akkor valami elkezd szétesni az életében. És pont ez az egyik legnagyobb talán kihívás, és legnagyobb súlya talán, vagy legjelentősebb súlya a szociális vállalkozásoknak, hogy tud újra célt adni ezeknek az embereknek. És azt a sokszínűséget, hogy sok helyről jönnek, sokféle élethelyzetből jönnek, sokféle hátránnyal küzdenek, legyen az testi, vagy éppen lelki természetű, vagy akár csak tényleg a szocializációból fakadó, hogy tud erre választ adni, hogy tudja értelmessé tenni az ő jövőjét. És ezekből a sokszínű emberekből, a sokféle előélettel rendelkező emberekből, hogy tud csapatot gyúrni. És nekünk is a Bioszent András program építésénél az egyik legnagyobb kihívás volt a termékpaletta felépítésén kívül, hogy tudjuk csapattá formálni azokat, akik ebbe a rendszerbe meglettek szólítva, bejöttek, elkezdtek dolgozni. Belekalkulálva akár a veszteséget is, belekalkulálva azt, hogy valakitől el kell búcsúzni, valaki önként megy el, hogy találunk helyette másik munkatársat, hogy tudjuk a szerepeket megtalálni, ki miben jó, ki miben tud kiteljesedni. És menet közben, és ez nagyon fontos, hogy ott kell legyünk folyamatosan, hogy tudunk képessé tenni embereket arra, hogy sokkal többet ki tudjon magából hozni, mint ahol ő tartott korábban. Ez egy szép vállalás és vállalkozás, de ezt napi 8 órában nem lehet csinálni. Rossz hírünk van. Viszont megvan az az izgalma, hogy tényleg kvázi a semmiből, vagy a reménytelen helyzetből abból teremteni képes valami olyat, amiben az energiák sokszorosra talán, mint akár egy for-profit szektorban. Az a fajta pozitív visszacsatolás. Azt szokták mondani a mi Bioszent András rendszerünkre is, hogy ennek lelke van. És bármennyire is törekedünk a piac felé, és próbáljuk ezt a terméket minél profibbá tenni marketing oldalról, termékfejlesztés oldalról, ízlelés oldalról, a szolgáltatásainkat tényleg magas színvonalúvá tenni, magunkat is figyelmeztetni kell újra és újra arra, hogy aminek az erőssége, vagy ami miatt talán erőssége van a programnak, az pontosan a lelke. És ezt a varázsát ne veszítse el az ember, hogy tud ösztönözni kifelé. Azt látjuk sajnos magyar emberekben ott van kódolva az a betegség, hogy 10 emberből sajnos 9 azt szokta mondani, hogy valami úgyse sikerül. Lemondunk valamiről, nem vágunk bele, nehogy éppen kudarc legyen. Ha ezeket az energiákat fel tudjuk ébreszteni, hogy igen, van út előre, és ez csak rajtunk múlik. A nehézség az önmagában nem baj, hogyha az csapattá tud formálni, hogy ezt megoldjuk, és előre tudunk lépni együtt, akkor az sokkal erősebb lesz, mint valamikor volt, és sokkal erősebb lesz, mint amire kívülről mondják, hogy már pedig ennek működnie kell. Meg kell erre érnünk, és egy picit merni kell nyugatabbra is tekinteni, ahol ezek a típusú vállalkozások nagyon komoly szerepet töltenek be foglalkoztatásban, a társadalmi formálódás szempontjából, a szociális válaszokat tekintve fontos láncszem az elmúlt évtizedekben nyugat-európai országok gazdaságának is, akár felzárkóztató munkájának, meg kell honosítani Magyarországon. De először, amit meg kell honosítani, az a nagyon komoly szemléletváltás Magyarországon, és akkor van út előre, és akkor ezek a térségek, amire akár térségi szinten azt mondják, hogy halmozott a hátrányos helyzetű, ezek nem azok lesznek. Most is, ha szétnézünk, adottságokban semmit nem változott ez a térség, és megélt szebb időket, és megéli most a mélypontokat is, tehát valami a mi fejünkben romlott el, ott kell helyreállítani először, és akkor van út előre.